A műsor támogatója a Millennium Biztosító. Szabadka, Karagyorgye út 38. Millennium Biztosító. Minket már mindannyian ismernek. Üdvözlöm Önöket! A Szubjektív mai vendége Érdi Tamás. A fiatal zongoraművész koraszülöttként jött a világra Budapesten, látását egy hibás inkubátor kezelés miatt vesztett el. 5 évesen kezdett zongorázni, és azóta a világ több mint 30 országában lépett már fel, most éppen itt Szabadkán. Estét kívánok, Tamás! Azt kell mondjam, hogy varázslatos volt ez a ma esti koncert, és azt is hallottuk, hogy ez egy kivételes fellépés volt, és hogy hát nagyon ritkán, vagy talán még soha így nem játszott, mint ma este. Ez valami hihetetlen élmény volt itt Szabadkán ismét játszani, ugyanis hát nagyon sok barátunk itt is itt volt, és hát ugye a bátyám felesége szabadkai, tehát itt tényleg gyökerek vannak, és nagy örömmel jöttem. Ez a második állomás a koncertturnémnak. Megyek még Kolozsvára, megyek még Horvátországba, Zágrábba, megyek Lendvára, megyek Ausztriába, Bécsbe, és ott fog ez befejeződni, ez a turné, megyek Lengyelországba, úgyhogy van mit csinálni. Hanyadszor van itt egyébként nálunk Szabadkán? Szabadkán sokszor, nagyon sokszor. Mert közös műsorunk volt is a Sógornőmmel, Kórhet Szimolával itt is, úgyhogy nagyon sok adjára vagyok itt, úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy ismét itt lehettem. Ugye azt lehet tudni Önről, hogy a világ számos országában, több mint 30 országban vendégszerepelt már, fellépett már, és többek között Lengyelországban is nagyon eminens helyeken. A hely szelleme, az mennyire hat Önre például? Tehát hogyan érzékeli azt, hogy most egy különleges helyen van, például egy parkban lép fel, vagy Chopin szobor mellett? Szobor, ugye. Hát én mindig a hangulatokból érzékelem, amikor tényleg a légzümögését is meg lehet hallani, az a csönd, amikor tényleg úgy érzem, hogy megtört egy varázs, és ez ma este is megtörtént. Úgyhogy én abból érzékelem, hogy tényleg érdemes azt a napi 5-6 órát befektetni. Én 5-6 órát gyakorolok egy nap, de ennyit muszáj. Szóval Liszt mondta azt, hogy egy napig nem gyakorlok, észreveszem én. Ha 2 napig, akkor a tanárom, 3 napig, akkor a közönség. És például az illatok, vagy az ajok, ahogy szokni kell a helyet? Hát mondjuk, hogy ahol vagyok, vagy... Igen. Hát mondjuk... Hát az átállás az mondjuk azért, én Kanadában végeztem 4 évig, és hát azért az Torontóban is azért az mondjuk 9 óra repülőút. Mondjuk amikor én hazajöttem, akkor azt sem tudtam, hogy melyik országban vagyok sokszor, úgyhogy az nehéz volt talán az átállás, de hát én az illatokból is nagyon sokat érzékelek. Vagy például amikor kiérünk ugye a repülővel az óceán fölé, akkor én mindig mert van egy ilyen rángás, amikor ugye kiér a gép, és akkor én ezt mindig megmondom, hogy na most hagytuk el Izland partjait, vagy Anglia partjait. Ezt mindig precízen megmondom, úgyhogy ezek a repülőutak is nagyon nagy élmények. Hát akkor zenét szoktam hallgatni, vagy filmet nézek, ha valami jó film van. Úgyhogy eltelik az idő. Egyébként vannak most már, ugye a tarsójában számos olyan hely van, ahol volt, vannak kivételes kedvencek, ahova nagyon nagy szeretettel megy valamitől vissza? Hát hogy kivételes? Igen, kedvenc, valamitől. Hát, mondjuk hát Kanada az a második otthonom valahol, mert hát ugye én 4 évig ott tanultam,
és hát mindig úgy mentem, mint ahogyha hazamennék. Mindig mentek, nagyon sok barátom van ott is, tehát tartjuk a kapcsolatot. De hát mondjuk, szóval ez, talán az, mert ugye, hogy... Egyébként pedig olyan helyek, ahova visszavárják, olyan sok van, gondolom. Sok van. És hát hál' Istennek mindenhol örömmel megyek vissza, úgyhogy de azt hiszem, hogy tényleg öröm, tényleg az embereknek örömöt szerezni, és nagyon boldog vagyok, hogy adhatok. Arról meséljen nekem, Tamás, ugye azt mondták, hogy ez a strukturált módszerrel tanult zongorázni, hogy ez hogy néz ki, hogyan kell elképzelni, hogyan tudott megtanulni zongorázni? Hát amikor mondjuk egy módszertművet tanultunk, akkor mindig a tanárom előjátszott egy részt, és akkor megkérdezte, hogy te ezt hogy folytatnád, és hogyha mondjuk nem ment, akkor hát nagyon nevettünk, de ez így is jó, de maradjunk annál, tehát, ami az eredeti, tehát kázi nekem újra, engem rávezetett arra, hogy mi következik, vagy mi következne. Most már egy Bartók vagy egy Liszt mű esetében már ezt nem lehet kitalálni, tehát magát akkor ott a képet magyarázzák el, hogy mi a pontos dinamika, mi a pontos... tehát még a pontos beírások, és amikor már nagyon tudom akott a képet, akkor hallgathatom meg több előadóval, hogy ne egy másolás legyen, és akkor aztán kialakul az én elképzelésem arról a műről. Vagy hogyha tanulunk egy zongora versenyt, akkor mindig a tanárom hozzájátsz a zenekari részt, hogy tudjam már, hogy a másik zongorán hozzájátsz a zenekari részt, hogy tudjam, hogy mi a pontos belépés, hogy ezzel már ne legyen probléma. És ha mondjuk azt mondják, hogy X vagy Y zongora versenyt el kell játszani X vagy Y helyen, akkor 2-3 alkalom elég arra, hogy fölelevenítsük. Jó, hát mondjuk egy-két szünetjel, hangsúlyjel probléma, az mondjuk becsúszik. De hát a tanárom szokta mondani, hogy én vagyok a kotta, amikor fölelem, és ezt akkor mindent aprólékosan megnézzünk, hogy is van, úgy is van. Mert hogyha látnék, akkor én mit csinálnék? Megnézném a kottát. De hát itt tanára mindig... tehát a tanárommal mindig aprólékosan végigveszünk mindent, mondjuk egy ilyen koncert előtt is. És a zongora az nagyon egyértelmű választás volt még nagyon gyerekként? Vagy azért kikacsingatott egy kicsit más hangszerek felé? Hát én elmondásból alapján én próbálkoztam a hegedűvel és a fuvolával, de aztán a zongoránál maradtam, hát azt mondjuk azóta azt nem kell cipelni, de hát én hát a zongorán mondjuk egy zenekart is abszolút lehet helyettesíteni, hogyha kell. Például itt van az a Hősi polonéz, amit játszottam, mert az, ott a zenekar, és ezt hallom. Arról meséljen nekem, hogy egy nagyon korai gyerekkori élménye
amit olvastam, hogy többször többedik nekifutása is megnézte a varázsfuvolát, és hogy teljesen elvarázsolódott, sőt még egy magnót is becsempészett az előadásra, ez így volt? Hát ez az Erkel Színházban volt, és hát én amikor először voltunk a varázsfuvolán, akkor a szüleim nem tudták kiszedni, hogy mi bajom, hogy ezt nem lehet operába vinni. És nagy nehezen kinyögtem zokogva, hogy amikor nem válaszoltam, kérdezték, hogy mi bajom van. És nagy nehezen kinyögtem, hogy én ezt a zenét már soha többet nem fogom hallani. És ha esett, ha fújt, vettük az Erkel Színházba. És ugye elvittük a kis magnót, hogy Tamáskának meg legyen a varázsfuvola, a rádiós magnót. De az a szerencs, hogy hangolt a zenekar, mert milyen az élet, hogy szerencsé, hogy hangoltak, mert véletlenül rossz gombot nyomtunk be, és a rock and roll megszólalt. És azt mondja édesapám, hát én nem tartozom ezekhez, én nem tartozom hozzájuk. De aztán Szabó István, egy híres filmrendező Magyarországon, őt neki elmesélte valaki ezt a történetet, és megszerezte Bermannak a varázsfuvoláját. Na, onnantól kezdve már nem akartam menni az Erkel Színházba többet. És Törőcsik Marival is, ugye volt egy-kettősök, amikor Törőcsik Mari verset olvasott, pedig zongorázott. Vele is nagyon nagy élmény volt együtt játszani, működni, és én vele a János Vitéz lemezét, hallgattam meg tényleg óraszám kiskoromban, és amikor az iskolában ugye el kellett mondani, nem tudom, egy részt, és akkor én ugye tudtam tovább, és akkor mindenki csodálkozott, hogy tessék, mi van? Hát mondtam, hogy a Törőcsik Mari előadásában hallottam, megkérdezték, hogy én ezt honnan tudom. De ugyanígy az Homérosznak az Iliászszal, hogy sokszor meghallgatok valamit, azt megjegyzem. Szóval nem csak a zenénél. És hát igen, mert hogy nagy irodalom kedvelő. Édesapám olvas regényeket Magnóra, és ezt mindig meg szoktam hallgatni, hát hogyha időm engedi. Meg most már egy ideje hangos könyveket is lehet kapni, ez is megkönnyíti, gondolom. Irodalom terén kik a nagy kedvencek? Hát irodalom, hát elolvastuk már például Tolstojtól a Háború és békét. Hú, azt hány napig hallgatta? Azt hány napig olvastuk, hát az 38 kazetta, mert ott van a szobámban a polcon, de hát idő. Igen. És azt mondom, hogy milyen kár, hogy egy nap 24 óra, mert annyi minden érdekel. Magánéletéről mit lehet tudni? Most még mindig párban? Még mindig párban magánéletét tekintve? Nem. Már nem? Már nem. Mióta nem? Már tavaly július 5-e óta akkor volt az esküvőm a feleségemmel Budapesten a Bazilikában. Én vele úgy találkoztam, hogy milyen az élet, hogy két éve, 2011. november 2-án az ő születésnapján volt Budapesten a Művészetek Palotájában a koncertem. És azt kapta azt a koncert jegyet valaki a barátjától ajándékként. És írt nekem ismeretlenül levelet, hogy milyen hatással volt rá a koncert, és akkor elkezdtünk találkozni, és megismerkedni, és tavaly július 5-én volt az esküvőnk Budapesten a Bazilikában, és úgy érzem, hogy a Rékában megtaláltam a páromat. Ez egy sorszerű találkozás. Micsoda sors, igen. Most, amikor elmegy innen, akkor mit fog csinálni? Hát, például ma este. Hát most megyünk haza. Rögtön kocsiba ül, semmi pihenés, egy jó vacsora. Nem, hát megyünk még vacsorázni barátainkhoz, és utána megyünk haza. Hát a feleségem sajnos nem tudott most eljönni, mert egy intenzív fotós tanfolyamra jár, amire nem lehet hiányozni, úgyhogy fotóművésznek, úgyhogy arra fele készül, mert azt, amit csinált, azt a munkát, azt abba hagyta, mert nem lehetett összeegyeztetni a koncertjeimmel, és olyan állást próbál keresni, ami mellett ő is tud engem kísérni.
mennyire érdekes, hogy ezt mondja, hogy fotoművész, hogy a zene ilyen szinten hát teljesen túldimenzionálja ezt a történetet, és hogy a fotoművészet pedig pontosan a látásra fókuszál, és mint egy kiegészíti akkor, vagy erősíti akár ezt a történetet, vagy ezt a felét is, most, hogy így már együtt vannak. Úgyhogy az az érdekes, hogy az, amikor operában vagyunk, akkor egyezik a véleményünk mindenről, vagy színház, hogy mindig kielemezzük, hogyha valamit megnéztünk. Úgyhogy azt hiszem, hogy nagyon boldog vagyok, és hát ugye szüleim is nagyon sokat segítenek, úgyhogy és azt hiszem, hogy boldog embernek mondhatom magam. A műsor támogatója a Millennium Biztosító. Szabadka, Karagyorgye út 38. Millennium Biztosító. Minket már mindannyian ismernek.